Jaj! A tudó! Nehogy leindítsuk őket! Bravo! Hoppá, nem is szerve a szabály! Bravo! Ne bánts! Touchdown! A Flóra! Hey! Épp a tudó! A tudó! Körül vissza, le és lefordás. Még egy perc! Bravo! Tudó! Jól, be kell menni! Jaha! De szép csel volt, Banda! Szép volt a csel, Banda! Én egyszer elsütenem ezt a figurát. Szöktette magát, most még nem láttam még ilyen? Kociba is van. Kinga, lendületből indul már. Még egy! Bravo! Csak a Fradi! Ott tudtok! Bravo! Hey! Oh, Lidi! Szép! Igen! Bravo! Igen, szép volt! Ez a szép volt a passzonda! A Kinga! És azt sem mondom, hogy mindegy. Hey! A Banda! Ne hagyjad. De akkor megviszünk ki. Úgy van. Jaj, de szép! Bravo, Kinga! Ez az, gyerünk! Na, most végre felismerjük az állását. Hát te most azt írtam, hogy azt találtak ki, hogy... Bravo, Lidi! Most ne kéne félni, mert kézzelből hozzáütni. Nem baj. Nem fújja le a Precíz János onnan a vonalról? Van a telefonon. Vigyázz meg, ketten vagytok csak kint. Azaz! Jaj, de jó! Bravo! Jaj, de jó! Határé! A Banda! Csak figyelj, védekezni! Gyorsabb legyen a láb! Azaz! A Kinga! Fizetősünk megvan. Ki kell adni be, hogy minden ödömre. Azért vigyázzunk, meg ne fázzunk. Nem csinálunk ebből rendszert. Várjál már meg! Kiszenvedtük. Na! Nem baj. Na mi van, mi? Mi van? Zsibbadok. Mi van? Mi van? Sucskula.